Üdv mindenkinek! Itt a régi Foggyem TR 9253-as táp javításának második videója. Első volt ugye az állapotfelmérés, a második videó, ami az első javítási videó, ott történt meg a hibafeltárás, hogy mi a tápnak a gondja, és ez a második javítási videó, ami sorrendben már a harmadik, ami ezt a tápot érinti. Itt pedig gyakorlatilag már a megjavított és teljesen használható tápot fogom bemutatni. Ugye erről a tápról annyit érdemes tudni, hogy a 60-as évek végén, 70-es évek elején jelent meg. Ez a példány itt meg is mutatom nektek. Ez egy 1972-es példány. Ez a gyári számból kiderül, és ott van, hogy TR 9253-as. És mint a felirat is mutatja, ez egy maximum 30 voltos és 2,5 amperre képes táp. És eredetileg ezt a tápot bontásra vettem, de annyira szép állapotban maradt meg, hogy nem volt szívem szétbarkácsolni. Helyette inkább a felújítás mellett döntöttem. Ebben a videóban is egy gyors áttekintést bele a tápba, hogy aki eddig még esetleg a többi videót nem látta, az meg tudja nézni, hogy minden egyes vezeték, alkatrész eredeti, érintetlen, bontatlan, turkamentes, és mint látjátok, az előlapnak a fényezése is annyira szép állapotban van, hogy a környező tárgyak visszatükröződnek róla. Ezeket a feliratokat pedig a javításhoz én követtem el rajta, ez talán nem olyan nagy szentségtörés. No, pár szóval akkor a hibáról. Ezen a hűtőbordán helyezkedik el a 8 darab teljesítménytranzisztor, ugye ezek végzik a nagyáramú áteresztést, és innen lentről szám szerint a második tranzisztor volt a ludas. Ez azt hiszem, hogy az utolsó életi a T11-es, és ez a tranyó volt szakadt. Ennek köszönhetően itt ezen a forlécen, itt egészen pontosan az emitter vonalon, ami itt kapcsolódik a kimenetre. Szóval az emitter vonalra szépen kieresztette a tranyó bemenetére vezetett teljes feszültséget. Ez alapállásban 0 voltnál durván olyan 11,5 volt. Hát ugye így a táp ez maximálisan használhatatlan volt. A tranyó kiemelése sajnos csak hűtőbordával együtt lehetséges, erre a gépkönyv külön felhívja a figyelmet. Méghozzá ennek a hosszú menetes szárnak, mert hogy ez már nem csavar, ez már menetes szár, ennek a menetes szárnak a bontásával lehet ezt kiemelni. Ez pedig nemes egyszerűséggel úgy történik, hogy sorrendben le kell venni ezt az alsó anyát, meg kell lazítani ezt a két anyát, ezt az anyát ameddig lehet vissza kell csavarni körülbelül ide, ezt a belső anyát ezt vissza kell csavarni ide tövig, és akkor nemes egyszerűséggel ez a rúd így lefelé, illetve picit fölfelé húzva kiemelhető a tápegységből. Olyankor itt ezek a kis hornyok, amik ott ki vannak képezve a hűtőbordákban, ott látszik, ezek szabaddá válnak, és mint ilyen kis fiókok, kazetták, modulok kihúzhatóvá válnak a hűtőbordák. Természetesen a forlécről a forrasztásokat előtte el kell távolítani, ellenkező esetben elég nagy barmolást tudunk végezni. No hát én is ezt tettem, kiemeltem ezt a kis hűtőborda modult, kicseréltem rajta a hibás AS1018-as tranzisztort, tettem bele egy újat, szépen visszaforrasztottam, a menetes szárat visszatettem. Ami nagyon fontos, és ami esetleg majd a későbbiekben magamnak egyfajta emlékeztetőként jól jöhet, illetve azok számára, akik hasonló táppal szeretnének mókolni, hogy ez a két szorító csavar szolgál arra, hogy a legfelső tápmodult, hülye vagyok, a legfelső hűtőborda modult egy picit lefelé nyomja, ezáltal az egészet szendvicsszerűen egy picit összenyomja egymáshoz, így ezek nem fognak lötyögni, mozogni, zizegni üzem közben. Tehát ez nagyon fontos, hogy erre ügyeljünk. A csavarok meghúzási sorrendje visszafelé itt lent, ez itt, és végezetül ez itt fönt. No, mivel ezeken a mechanikus szereléseken alapvetően már túl vagyok, és a tápot már gyakorlatilag használhatónak minősítettem, itt most egy csillagos kis megjegyzést tennék, hogy az elektrolit kondik cseréje még hátra van, az majd még egy következő videó lesz, ezzel még adósotok vagyok. Hát próbáljuk is ki.
Ugye, mint látjuk, be van kapcsolva a táp, a főkapcsoló be van kapcsolva, illetve a DC on, a DC feszültség kapcsoló szintén on állásban van. És egészen pontosan nézzük meg a műszert. A műszer az 0,0 voltot mutat. A kalibrálását az gyakorlatilag a legkisebb állásban, a 200 mV-os állásban végeztem. Ez volt a legpontosabb érték, amivel be tudtam állítani a 0 volt körüli értéket. És azt mondom, hogy tulajdonképpen ez teljesen jónak tűnik, mert egy átlagos 20 voltos állásba kapcsolva a műszer az 0,0 voltot fog mutatni. És mint látjuk, a 10-es feszültségkapcsoló is nullában van, az 1-es és a 10-es is nullában van. Kezdjük el akkor fölkapcsolni, mondjuk adjunk neki 5 voltot. 5,01 század, hát ez gyakorlatilag 5,00-nak felel meg, lefelé lehet kerekíteni. Kapcsoljunk rá mondjuk 10 voltot, legyen 15 volt. 14,99, itt látszik, ez gyakorlatilag 15 volt. És mivel, hogy az előzőekben, itt egy kis vándorútra térek a kamerával, ez a P2-es poti való arra, hogy nulla állásban ki lehessen nullázni a kimeneti feszültséget, a P3-as itt pedig a maximális kimenő feszültség bekalibrálására szolgál. Én most rá fogom tekerni maximumra, tehát itt 20 volt, és itt pedig 26, 27, 28, 29, és itt is ráfordítjuk 29,9 és még egyel följebb, azaz 30. És ennek eredményeképpen láthatjátok, hogy itt a kis multiméter kijelzőjén is kereken 30 volt jelenik meg. Visszakapcsolok egyet 10 voltos állásba, 20 volt, visszakapcsolok még egyet, így pedig 10 volt, elkezdek visszafelé léptetni a tizedesekkel. Az egész voltokkal 9 voltról 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és végül 0. És ezen a ponton akár ki is kapcsolhatom a tápot. Én úgy ítélem meg, hogy a gépkönyv szerinti bekalibrálás az teljesen sikeres volt, a mért értékek megfelelőek, és a videó elkészítése előtt egy tartós 2,5 amperes terhelést is kapott a táp. Nem melegedett, és semmilyen probléma nem állt fent. Úgyhogy az öreg Foggyam DR9253-as táp javítását, az elektrolit kondenzátorok cseréjét kivéve teljesnek ítélem meg. A kondikat majd a napokban megveszem és beforrasztom, és gyakorlatilag lett egy új labortápom szinte fillérekért, ami nem csak egy hasznos eszköz itt a kis műhelyemben, de gyakorlatilag a történelemnek, a magyar műszer és elektrotechnikai történelemnek egy nagyon érdekes és szerintem kifejezetten tetszetős, szép szelete. No, hát köszönöm, hogy